Semmi jó! Aki itt áll szerényen földre sütött szemekkel, csak egy szegény francia nyelvmester, aki az ön ajánlására órába tudhat adni ebben a kitűnően vezetett nevelőintézetben. Tökéletesíteni akarom magamat a francia nyelvben. Na majd mit mondok a tökéletességének? Inkább azt mondja meg, hogy kiel nincsen pedig. Miért akarja tudni? Vigyázzak rá és megúvjam. Nyugodjon meg, nem Szerafin kisasszony az. A nagymama egy olyan darab, amelyet egy színház általában csak jó kedvében vesz elő, akkor, amikor valamilyen különleges szereppel meg akarja jutalmazni valamely nagyra becsült, népszerű és rangos színésznőjét, saját közönségét is. Régen a nagyszínészeknek valóban volt, valóban kifogták a konfliktusból a lovakat, és húzták a színésznőt, és ott voltak pezsgőt ittek a cipőjéből. Ezek ugye elmaradtak, a jutalomjátékok is elmaradtak. Én úgy érzem, hogy nekem jutalom volt az egész pályám, úgy, ahogy volt, hogy én azt csinálhattam, amit szeretek, és hogy még a mai napig szükség van rám, és játszhatok. Én nagyon... hogy mondjam, kicsit elfogódott voltam, amikor felhívott a Lipics, hogy ezt a szerepet eljátszanám-e. Végül is már akkor 4 éve itt visszaköltöztem Pestről, és itt éltem a városból, és mondta, hogy azért egy vicc, hogy itt lakom, és nem játszom, és hogy nekem jár még egy szerep itt a Pécsi Nemzeti Színházban. Itt a falakban benne van az én életem, az egész sorsom, a színházi sorsom, a magánéletem, minden itt kezdődött, és úgy látszik, itt végződik. Ugye azt mondják, hogy egy folyóba az ember nem lép bele kétszer, hát én most belelépek kétszer. Egyszer már voltam itt nagyon sokáig, 29 évig, és most jöttem vissza. Figyelem! Köszöntöm kegyelmes asszonyomat, nagy lelvű pártfogónkat, intézetünk küszöbén. Köszönöm, kedveseim! Valóban megifjul a lelkem a közétek lépve. Parancsolja kegyelmes asszonyom, hogy bemutassam a növendékeket. Majd később. Előbb hadd élvezzem bokrétában a gyönyörű tavaszi virágokat. Szeret fiatalokkal együtt játszani, igazi csapatjátékos volt egész életében. Csodálatos, varázslatos világ a színház, mondja a Kossuth és Jászai Mari díjas magyar színésznő, érdemes és kiváló művész. Azt mondja, a fiataloktól sokat lehet tanulni, az egy teljesen más világ, más szemlélet. A szeretet feléjük is megnyilvánul, csak úgy, mint magában, a darabban. Ad egy új energiát az embernek, hogy fiatalokkal játszik, és... azt mondom, hogy felhőtlen volt a kapcsolatunk a próbák alatt, úgyhogy kedveltük, szeretjük egymást. Különben is ez egy szeretett darab, szeretetről szól, és nagyon fontos ezt hangsúlyozni, hogy ezt mindenki megnézheti, 10 évestől 100 évesig mindenkinek mond valamit ez a darab. Azt, hogy szeressük egymást, hogy megértsük egymást, hogy segítsük a másik embert, és... itt van egy nagymama, aki olyan, mint a mesebeli nagymamák. A nagymama szerepének megformálása még neki is komoly feladatot jelentett. Mélyen át kell gondolni, meg kell élni a figurát. Először csak a félelemben, hogy el tudom-e játszani, meg egyáltalán van-e közöm hozzá, hogy olyan lehet-e a nagymama, mint amilyen én vagyok, mert hogy figurázni nem szívesen figuráznék, hanem én már nagymama korú vagyok, tehát ahogy én gondolkodom bizonyos szituációkban, és miután a rendezővel, Nagy Viktorral nagyon harmonikus volt a kapcsolatom, nem szólt, hogy én ezt ne így csináljam, akkor nyilvánvaló elfogadta. Ne haragudjál, édes nagymama! Maradom, és nem bocsátok meg. Menj előlem! Nem szeretlek, nem dédelgetlek többet. Ki a babámon szívám? Nem szeretlek, nem bocsátok meg. Te! Te! Jaj, te! Na! Csiki Gergely nagymama című darabja mindig is egy legendás jutalomjáték volt a pályájuk vége felé tartó színésznőknek. A színésznők vágyálma, mondja Nagy Viktor, a darab rendezője. Mivel Vári Éva már régen nem játszott a Pécsi Nemzeti Színház nagy színpadán, én nagyon logikus és nagyon jó döntésnek és nagyon jó ötletnek találom ezt a előadást létrehozni, illetve hát a közönségnek is szerintem egy fantasztikus dolog, mivel nem tudom, hogy Pécset egyáltalán színpadra került-e a mű.
Először dolgozik együtt Vári Évával, azonban többször látta már szerepelni a 60-as, 70-es, 80-as évek környékén. Most azt remélte, jó lesz majd vele együtt dolgozni. Ez többszörösen beigazolódott, egy nagyszerű színésznő, fantasztikus, alázatos a szó művészi értelmében, és mint ilyen abszolút rendezhető, tehát nagyon, hogy mondjam, nagyon korrektül együtt működve, együtt gondolkozva lehet vele próbálni, és nagyon, nagyon kreatív módon közelíti meg a szerepet. Természetesen ez egy nagy próbatétel, ez egy nagy szerep, ez egy nagy kihívás, egy nagy címszerep. Tehát mindenkiben van ilyen, ilyenkor egy druk, és a színészbe is, a színésznőbe is nyilván van egy druk, de hát ezt nem nagyon lehetett érzékelni, nagyszerűen dolgozott, és azt hiszem a társulatban minden fiatal, aki vele dolgozott, az egy élményt vitt magával. Vári Éva a Pécsi Nemzeti Színház és a Halhatatlanok Társulatának örökös tagja. Nem is táncolt, repült. Csak úgy rengett a színház a tapstól, amikor ő kilibegett. Igaz, a te mamád balettáncos nő volt. Az a tánc művészet. Az a mennyországba ragadja az embereket. Azt a táncot, azt megtapsolják. A taps. Ti nem tudjátok, mi a taps. Jaj, de érdekes. Olyan jó valami az? Én már tudom, mert engem is tapsoltak. Százan. Egyenek.